elkezdték a 20-as évektől, kitalálták, egy pszichológus találta ki, és az amerikai kormány ennek a pszichológusnak a segítséget kérte. Ez egyébként Sigmund Freudnak az unokaöccse volt, és ő neki a segítségét kérték, hogy hogy lehetne az embereket vásárlásra bírni. Tehát vásárlásra bírni. Mert ugye akkor volt a világgazdasági válság, és a világgazdasági válság abból alakult ki, csak hogy tisztában legyetek ezzel, tehát most nem nézünk semmilyen összeesküvés elméletet, abból alakult ki, hogy a második, akarom mondani az első világháborúban az USA felfokozta az ipari termelést. Azért, mert le volt maradva a katonaság fejlettsége, le volt maradva a világ többi ország, fejlett országához képest, le volt maradva, és fogták és hatalmas mértékben elkezdték felfejleszteni az első világháború idején az ipart, és utána, tehát milyen ipart? Hadipart, tehát a hadipart. Igen ám, de az első világháborúval megszűnt az, hogy a hadiparra olyan mértékben szükség van, mint a világháború idején, és ott volt az ipar, a felfejlesztett ipar, és azt mondták, hogy oké, most mit csináljunk vele? Nincs rá szükség, mert a kutya sem vásárol ipari termékeket. Világos ez? Az emberek, a lakosság nem vásárolt ipari termékeket, a cégek se és egyéb dolgok sem, mert megszűnt a háború, örültek, hogy luk van a hátsójukon, érted? Tehát nem, hogy még vásároltak mondjuk volna a fegyvert. És mit csináltak? Kitalálták azt, hogy valahogy ezt a felfokozott ipari termelést valahogy hasznosítani kellene, és mi lenne, hogyha a lakosság vásárolná meg az ipari termelésnek a javát? Igen ám, de a lakosság nem akart vásárolni. Erre kitalálták azt, hogy mi lenne, ha segítségül hívnánk pszichológusokat, és akkor találtak ugye egy pszichológust, amelyik kormánytanácsadó lett, ugye Sigmund Freudnak az unokaöccse, és ő szépen kidolgozta azt, hogy hogy lehet az embereket manipulálni a médián keresztül arra, hogy olyan dolgokat is vásároljanak, amire nincs szükségük. És rájöttek arra, hogy erre a legjobb alanyok a hölgyek. Az urakat nem tudták, tehát a férfiakat nem tudták manipulálni kezdetben vásárlásra. És akkor rájöttek arra, hogy az első olyan dolog, amivel elkezdték tudni a férfiakat manipulálni, de már a hölgyeket akkor már sok éve manipulálták, és a hölgyeken keresztül a férfiak is kénytelen voltak többet keresni, hogy a hölgyek igényeit kielégítsék, vásárlási igényeit kielégítsék. A nőket vajon min keresztül tudták kezdetben manipulálni leginkább? Na, min? A ruhán keresztül, bizonyám. És új ruhákat találtak ki, a divat szakma akkor kezdett el kifejlődni, újfajta ruhákat találtak ki, meg kitalálták a divatot, addig nem volt olyan, hogy divat, és kitalálták a divatot, érted? És a hölgyeknek, nem a férfiaknak találták ki. Akkor találták ki a harisnyát is például. Tehát milyen? A neoloharisnyát. Tehát nem a rendes bunda harisnyát, ami kötött harisnya volt a hölgyeknek régen, mert ugye olyan volt, kötött harisnya, de olyan, hogy neoloharisnya, mert nem volt. És a neoloharisnyában, hogy látszik a lába a hölgynek, még sőt, szebb lesz tőle a lába, mint előtte volt. Szóval elkezdték manipulálni ugye a hölgyeket az öltözködésen keresztül, akkor utána elkezdték manipulálni, hogy
hát a nők a világ nagy részén nem bírtak olyan szavazati joggal, például az USA-ban sem, mint a férfiak. És akkor beindították az emancipációt, tehát mondjátok már, nem az emancipációt, hanem a feminizmust, bocsánat, tehát elindították a feminizmust, feminista mozgalmakat hoztak létre, embereket patronáltak, hogy feminista elveket kezdjenek vallani, tehát hogy patronáltak? Pénzzel, embereket pénzzel, fizettek érte, hogy foglalkozásszerűen feminista vezetők legyenek, és tehát keljenek ki a nők érdekei mellett, ugye ez Amerikában így volt, és utána egyre több országban így lett, feminista mozgalmak kezdtek el kialakulni, és ugye ha megnézzük, nagyon érdekes jele van a szabadságnak. Mi a jele a szabadságnak? A V betű. V betű, de ez furcsa egy jel a szabadsághoz, mert az ördög szarvát is jelképezi. Na mindegy, de nem ez a lényeg, hanem ezért ugye V betű az a szabadság, ugye mindig így mutatták, hogy szabadság, szabadság, szabadság. Na most ugye az egyenlőséggel ugye a feminista mozgalmak azt tették a zászlójukra, hogy egyenlőség hozza el a nőknek a szabadságot. Tehát hogyha egyenlők lesznek a nők jogaik a férfiakkal. Miben voltak Amerikában kevesebb joguk a nőknek? Választás. Tehát magyarul a nők nem szavazhattak, csak a férfiak. Meg nem vállalhattak politikai szerepeket, meg ilyesmit. Tehát ebbe ugye voltak csak háttérben helyezve a férfiakhoz képest. Ugye Magyarországon még ez se nagyon volt, mert ugye itt már régen ugye a nőknek megvolt a szavazati joguk, de nem is ez a lényeg. Szóval az a lényeg, hogy kitalálták azt, hogy ezt a jelet alkalmazzák, ez ugye akkor áll így a két ujjunk, ha ide teszünk közé valamit. Tehát ha ide közé teszünk valamit, akkor két ujjunk így marad. Oké? És kitalálták azt, hogy van egy olyan, ami Amerikából jött, ugye a dohány. És mi lenne, ugye hát az, hogyha, mert ugye a szivar az vastag, nem biztos, hogy befér egy hölgynek az ujja közé. Hát mi lenne, hogyha valami más csinálnánk, egy kicsit károsabbat, mint a szivar. És ez lett a cigaretta. Oké? És az vékony, az befért a hölgyek ujja közé. És azt tanították, hogy így kell szívni a cigarettát. Érted? Így. És ez egy szabadság szimbóluma is lett a hölgyeknek. Addig soha nem dohányoztak hölgyek sehol a világon. Csak férfiak. Tehát hölgyek, ugye férfiak hogy dohányoztak? Ugye ez Amerikából jött ugye amerikai felfedezése után a dohány, addig nem volt Európában dohány. Mit csináltak? Szivaroztak vagy pipáztak? De nők nem. Tehát nem volt cigaretta. Az a 30-as évek, 20-as évek végén kezdődött a cigaretta szezon, addig olyan, hogy cigaretta nem létezett. És ugye a szivart hogy fogták? A szivart azt így fogták. Azt nem így fogták, azt így fogták a szivart. Az nem volt szabadság szimbólum a szivar. És a szivar kevésbé volt káros, mert az dohánylevélbe volt becsomagolva.
a cigaretta viszont papírba, és a cigarettában a legkárosabb a papír, nem a dohány. Ezt csak úgy mondanám, nem tudtátok? Hát pedig ez így van. Ugyanis a dohányban nincs kátrány, de a papírban van. Oké? És a papírban begöngyölt cigaretta, dohány kátrány lerakódást okoz a szervezetben. Tehát lényeg az, hogy kitalálták, hogy legyen egy kicsit károsabb. Minek élnek addig az emberek, nem kell addig élniük, hiszen már az 1800-as években kitalálták hatalomban lévő emberek, hogy kellene, már erre tanulmányok születtek az 1800-as évek második felében, hogy kellene a népesség szempontjából korlátozni, hogy növekedjen, hanem hogy akár csökkenjen. És ennek része volt, hogy nem csak dohány van a cigarettában. Oké? És ezáltal, ugye szabadságszimbólum, káros szenvedély, ezáltal a cigarettára elkezdték rászoktatni a hölgyeket. Tehát mondom, előtte csak és kizárólag férfiak dohányoztak. És ez mit jelentett? Ez azt jelentette, hogy teljesen sikerült elindítani a fogyasztói társadalmat. Hogyan tudták a férfiakat manipulálni? Nem tudom, tudjátok-e, hogy milyen műszaki eszközzel tudták manipulálni? Mivel? Nem. Autóval. A férfiakat az autóval tudták. Hát gondold végig, a férfiak lovagoltak régen, a férfiak hajtották a lovat a szekéren, majd a kocsin. Oké? Nem a nők. Tehát genetikailag ugye a férfiakba jött, hogy ők azok, akik közlekedni akarnak. Például amikor a biciklit kitalálták, nem nők bicikliztek, hanem férfiak. Tehát az összes közlekedési eszközt a férfiak uralták. A nők azok csak hébe-hóba. Oké? Na most természetesen jött egy újfajta közlekedési eszköz, az autó, és a férfiaknak ez rögtön szimpátiát keltett. És akkor a férfiakat elkezdték tudni az autókon keresztül manipulálni, mivel egyre több lett a különböző műszaki eszköz, a férfiakat a műszaki eszközön keresztül tudták és tudják elsősorban azóta is manipulálni. Tehát megnézed, mit művelnek a nők, ha vásárolnak mondjuk ruhát, vagy megnézed a férfiak vásárlását ruhaügyben, ég és föld különbség van a hölgyek és az urak vásárlása között. Oké? Tehát ég és föld különbség. Tehát a mai világban is a legtöbb férfinak úgy az a ruha ahogy van, tehát nem is akar újat, már mit tudom én, ekkora luk van a cipője oldalán, akkor is jár benne, érted? A nőnek már nem úgy néz ki, ahogy kellene, már másikat vesz, érted? Tehát teljesen más módon tudták ezt elérni, tehát a manipuláció az sikeres lett, ha megnézzük, tehát sikeres lett, de milyen módon érték ezt el? Tehát gondold végig, ezt nem tudták volna elérni az anyagi világ hajnalán. Az anyagi világ hajnala ugye az a 20. század elejéig tartott. Tehát addig gyakorlatilag milyen anyagi világról beszélhetünk? A házunkról, a berendezésről, ami benne volt, amit
több generáció használt, mert olyan anyagból csinálták. Hát mit tudom én, egy szekrényt használt 3 generáció vagy 4, érted? Mit tudom én, egy szekrény eltartott 100-150 évig minimum minimum. A ruhákat olyan anyagból csinálták, hogy azt is hordhatta a következő generáció is, érted? Nyugodtan. A cipők is olyan anyagból voltak, hogy sokkal nehezebb volt elnyűni, mint most. Tehát gyakorlatilag az anyagi világ az az volt, hogy minek vegyem, mikor az otthon, ami van, az jó. Tehát ezért el kellett kezdeni csökkenteni a termékek minőségét. Oké? Szó szerint csökkenteni. Tehát nem annak következménye lett a termékek minőségének csökkenése, hogy a sok termelés miatt nincs idő a jó minőségre, nem, hanem tudatosan lerontották a termékek minőségét, hogy az emberek kénytelen legyenek újat és újat venni. Na most tehát az 1800-as években nem lehetett volna fölépíteni egy fogyasztói társadalmat, mert nem volt hozzá ipar. Oké?